Ez most egy nagyon rendhagyó videó lesz, ugyanis még nem volt ilyen videó a csatornámon. Volt már videó, amelyben rémisztő és ijesztő festményekről beszéltem, és nem is akarom tovább húzni már ennek a videónak az elkészítését. Most akkor itt is elmondom, hogy kaptam egy elátkozott festményt, és erről lesz szó ebben a videóban, erről mesélek majd nektek ebben a videóban. Tudom, hogy az elátkozott szót talán nem lehetne erre a festményre használni, hisz nincs információnk, semmilyen információnk sincs arról, hogy bárki ténylegesen elátkozta volna ezt a képet, viszont talán ez írja le a legjobban azt, hogy miről lesz szó ebben a videóban, és még maga a kép előző tulaja is, mint elátkozott festmény hivatkozik erre a képre. Alig pár hétig volt az előző tulaj birtokában, de nem bírták tovább. Felvették velem a kapcsolatot, hogy ha elfogadom, akkor nagyon szívesen elpostázzák nekem ezt a képet. Én pedig hát persze szívesen fogadtam, bár bevallom, hogy én ekkor még azt gondoltam, hogy úgyse lesz ebből az egészből semmi, hisz voltak már ilyen üzeneteim, kaptam már ilyen üzeneteket, volt, akinek még pénzt is felajánlottam, hogy kifizetek mindent, még magát az elátkozott tárgyat is kifizetem, csak küldjétek már el nekem, de úgyse lett semmiből semmi, és azt gondoltam, hogy itt is ugyanez lesz a helyzet, hát viszont nem. Ez egy komoly dolog, és nem igazán akarom ezt az egészet elpoénkodni, elviccelni. Kezdjünk is bele magába a történetbe az elejétől a végéig. Elmondok nektek mindent, amit csak sikerült megtudnom, mindent, amit csak sikerült kiderítenünk erről a festményről. Kezdjük ott, hogy 2023. novemberében járunk, amikor is én kaptam egy e-mailt, nevet azt most nem szívesen mondanék kérésre, szóval kaptam egy e-mailt, aminek az volt a tárgya, hogy festmény, amitől meg szeretnék szabadulni. Van egy festmény, ami lassan 2 hete, hogy hozzánk került, de már most meg akarunk tőle szabadulni. Leszögezem még most az eseményeket, amik a hozzánk kerülése után történtek. Mindvégig racionális gondolkodással fogtam fel, így nem tudom teljesen rámondani, hogy netán valamilyen entitást rejt a festmény, vagy bármilyen paranormális jelenséget biztosra okoz. Annyi szent, hogy semmi nem ugyanolyan, mióta itt van. Hülyét azt nem akarok magamból csinálni, ezért csak annyit mondok, hogy rémálmokat garantáltan generál az itt léte, a többi dolog már lehet a kialvatlanság miatti paranoia. És akkor erre írtam én válaszul, hogy hát persze, hozzám nagyon szívesen jöhetnek az ilyen cuccok, én elfogadom. Nem akarok azért én sem minden szart elfogadni, és hogyha van otthon valami ilyen cuccotok, akkor azt ne küldjétek nekem ide, ez nem egy ilyen lerakó hely. Csupán mivel még eddig nem volt olyan cuccom, vannak paracuccaim, de azért még olyan nem volt, amiről azt mondta volna valaki, hogy ez el van átkozva, ezért én azt mondtam, hogy hát legyen, nézzük meg, hogy mi történik. És ugye ezek után még beszéltünk egy kicsit az előzményekről, hogy mit lehet még tudni a képről, stb. Semmit nem tudok a képről, hozta ide, nem tudom azt se, hogy honnan szedte, szokásra mindenfélét összeguberálni, úgyhogy nem kizárt, hogy mások leselejtezték, és ő pedig elhozta onnan. Hozzánk 2 hete került, ez alatt az idő alatt legelsőnek anyukám észlelt furcsa dolgokat, közülünk ő az, aki jobban ráparázik ezekre a dolgokra. Már az első 1-2 nap valamelyikén jelezte nekünk, hogy hát valami nem stimmel ezzel a képpel. A következő 1 hét lecsengése alatt mindkettőnknek folyamatos rémálmai voltak, előbb csak egyszer, majd végül 3-szor, aztán akár 5-ször is felriadtunk már az éjszaka közepén. Nem nagyon beszéltünk róla, mert a napokban a környéken mások is panaszkodtak hasonlóra, ezért gondoltam, hogy biztos csak valami front vagy időjárás. A második hét elején a szemem sarkából időnként fehér, szürke, fekete pacákat véltem felfedezni, és úrrá lett rajtam az az érzés, hogy nem vagyok egyedül otthon. Volt, hogy arra keltem fel, hogy azt kiáltottam ösztönösen, hogy takarodj belőlem. Ez volt az a bizonyos törési pont, egy éjszaka anyukámmal ugyanakkor riadtunk fel, azonnal bezsákoztuk a képet, és jelenleg kint van az udvaron, a kamerát ráállítottuk. Ha észszerűen kellene megmagyaráznom, akkor azt mondanám, hogy valaki biztos, hogy olyan anyaggal festette, ami káros az emberi egészségre, alvászavarokat okoz, a többi már szerintem csak a fáradt elme szüleménye. Minden esetre örülnék, hogyha valaki olyanná lenne, aki netán, hogyha mégis valami gond van a képpel, akkor tud vele valamit kezdeni. Ezek után persze még beszéltünk egy-két sort, és abban maradtunk, és ennek tudatában is azt mondtam, hogy igen, szívesen fogadom, és abban maradtunk, hogy bedobozolja ezt a képet, és feladja majd, amint csak tudja, és meglátjuk, hogy nálam történik-e majd valami. Ez minden esetre egy érdekes élmény volt, meg is beszéltük, hogy ezentúl senkitől sem fogadunk el semmit,
Egyelőre örülünk, hogy végre volt egy normális éjszakánk. Legelőször kiraktuk, utána 1-2 hétig semmi, aztán ugyanaz, csak még extrémebben. Én még most is alig hiszem el a történteket, ezért nagyon kíváncsi leszek, hogy mi lehet vele, mert biztos van erre is logikus magyarázat. És nagyjából ez az, amit az e-mailben én megkaptam és megtudtam, és ennek tudatában mondtam azt, hogy persze, hát várom a képet, aztán nézzük meg, hogy mi történik, és hogyha jól emlékszem, akkor még talán karácsony előtt, 2023 karácsony előtt még meg is kaptam ezt a képet postán. Nem én voltam itthon, nem én vettem át, viszont ez a kép most ki van állítva jelenleg is. Nem a nappalinkban, hanem a nappalink alatt közvetlen, van egy olyan pinceszerűség a nappalink alatt. Ott van a vegyes tüzelésű is, amit már nem használunk. Ott vannak kiállítva az ilyen régi képeim, szóval egyelőre még nem történt semmi furcsa. Lehet, hogy majd egyszer ide a szobába is felhozom, csak ahhoz át kellene itt mindent rendezni. És hát várom, hogy történjen valami. Furcsa a rémálmom, vagy bármilyen rémálmom az eddig még nem volt, vagyis lehet, hogy volt, de én az a típus vagyok, aki amint fel kell, azonnal elfelejti az összes álmát, hogyha 1-2 perc után nem írom le az álmokat, akkor azonnal elfelejtem. Lehet, hogy volt ilyen rémálmom, de én nem tudok róla. Na de most térjünk is rá arra, és ez szerintem az érdekesebb része, hogy mit is sikerült kiderítenem magáról a képről. Mert ugye nem hagytam annyiban, és próbáltam utána járni mindennek, aminek csak lehet, a feliratok, a szignó alapján, minden alapján, és próbáltam bármit kideríteni erről a festményről. Több szakértőnek és műkereskedőnek is írtam azzal, hogy szívesen bemondom a nevüket egy ilyen videóban, mint reklám, csak segítsenek nekem bármit kideríteni erről a képről, bármilyen kis apró információ morzsa jól jön, de hát nem válaszoltak. Végül, amikor már több nap után sem jött semmilyen válasz, azt mondtam magamnak, hogy hát nem várok, és akkor én magam vettem bele magam ebbe az egészbe, és az ilyen kriszkrakszokat nekem sosem sikerült kiolvasnom, soha. De Nórinak sikerült első látásra kiolvasnia az első szót, majd tovább mentünk, és sikerült kideríteni, hogy ez a kép hátulján lévő szöveg Bauernwagen aus, és valami F betűvel kezdődő szó. Először én azt gondoltam, hogy orosz, de köze sincs hozzá, ez német. Bauernwagen aus Frühling, azaz magyarul paraszt szekér tavasszal. Van alatta még egy szerzőnév is, B.H. valami, és van itt még 2 szám is, és érdemes megfigyelni, hogy az írás és a 207-es szám az ugyanazzal a szerintem grafitceruzával íródott, ami azt jelentheti, hogy ez a festő 207. képe. A fehér szám, a krétával írt szám pedig talán azt jelentheti, hogy a 100 sorszámozott darabból ez a 7-es sorszámú kép. Magyarul ez lehet a festő sorszámozott képei közül a 7. De az is lehet, hogy ez csak egy katalógus szám, ebben nem vagyok biztos, de biztos, hogy majd kisegít közületek valaki ebben az infóban. Ami pedig a festőt illeti, sikerült őt is megtalálni. Bernhard Huysz, egy német érdemrenddel is kitüntetett német tájképfestő festette ezt a képet. 1930 és 1970 között volt ő aktív, és ő volt talán az utolsó olyan festő, aki a szabadban festett, legalábbis ezt olvastam róla, felállított egy állványt odakint a szabadban, és ott festett. Pedig ez már ebben az időben nagyon nem volt jellemző senkire. A stílust én nem igazán tudtam már besorolni, és hát megkérdeztem pár hozzáértőt is, és ők azt mondták, hogy a kép kidolgozottsága, a perspektívája, a színek elég jól összhangban vannak, szóval ez nem egy amatőr munka. Legalábbis ezt mondták, még hogyha elsőre talán amatőrnek is tűnik. Összességében tehát ennyit sikerült csak kiderítenem magáról a képről, és mondhatnám most azt nektek, hogy hú, de mennyire para is, hogy egész este most nem aludtam, de ilyen semmilyen rosszat eddig még nem tapasztaltam. Lehet, hogy fogok, hisz még csak pár hete van nálam a kép, és még csak pár hete van a házban, de eddig még semmilyen furcsát nem tapasztaltunk, nem is tapasztaltam. Ha bármi történne, akkor természetesen itt is beszámolok majd nektek róla. Nem szeretnék én ebből hasznot húzni, nem fogok rájátszani semmire. Ha bármi történik, amit én sem tudok majd megmagyarázni, akkor arról beszámolok majd nektek itt is. Ami pedig a képpel kapcsolatos tapasztalatokat illeti, valóban vannak olyan anyagok, amelyeket, hogyha a festékekhez keverünk, akkor hallucinációt vagy alvászavorokat okozhatnak, de viszont szerintem egy ilyen festő nem élt ilyen anyagokkal, legalábbis a művészetére ez nem lenne jellemző.
Aztán lehet, hogy most ezzel ő kivételt tett, de hát majd meglátjuk, várunk még. Én ebben a videóban csak ezt a rövid kis történetet szerettem volna megosztani veletek. Bármilyen infót nagyon szívesen fogadok a festménnyel kapcsolatban, bár szerintem már mindent megtudtam, amit csak meg lehetett, ennél többet talán már nem is lehet megtudni erről a képről. Várok, aztán remélem, hogy a későbbiekben valami komolyabbról is beszámolhatok majd nektek a festménnyel kapcsolatban. Köszönöm szépen a figyelmeteket, írjátok meg, hogy ti mit gondoltok erről a képről, és hogy ti hisztek-e az ilyen elátkozott festményekben vagy tárgyakban. Ti elfogadnátok ilyen festményt otthonra, egy ilyen képet otthonra? Írjátok meg. Sziasztok!